Jobbra át, asszonyom levele érkezett. Bécs, 1850. március 15. A nagyságos Petőfiné Szendrei Júlia. Napokban felkeresett Bujavszky Gyula, és elmondta, hogy ő a férje után érdeklődik. Nem hiszi el, hogy meghalt, addig még egy hiteles szemtanú el nem mondja, hogy látta Petőfi a magyarok nagyköltőjét meghalni. Azt mondja, én az ön férjét meghalni nem, de holtan igen láttam. Csak papírok hevertek mellette. Amikor a magyar fogoly tiszteletnek leírtam őt, és odaadtam a férfi mellett talált papírokat, melyekben versek voltak, egybehangzóan felették. Petőfi volt. Fogadja őszinte tisztelettel Zsohán Helyte császárőröt. Én szenvedő lapot lelátom, kelj föl és járj Petőfi Sándor. Zúg március záporos fékben, suhog a zászlós tűz a vérben. Kelj föl Petőfi Sándor! Kelj föl Petőfi Sándor! Hüvelyét veszti, borong a kardlap, úgy kelj föl, mint a forradalmat. Szedd össze csontjait, barátom, lopnak a bőség kosarából. Kelj föl Petőfi Sándor! Kelj föl Petőfi Sándor! A jognak asztalánál lopnak, népek nevében s te halott vagy. Holnap a szellem napvilágát roppantják ránk a hétszer gyávák. Talpra Petőfi, sírodat rázom, szólj még egyszer a szabadságról. Balra. Mi történt 1948 tavaszán Európában? Hogyan is kezdődött? Európa feudális szerkezete lecsegett. Rendi Magyarországon is kialakult a politikai reformmozgalom, melynek célja immáron egy modern magyar polgári állam megteremtése volt, mivel nem kizárólagos egy kiváltságos réteg szerepe. A cenzúra tűrhetetlen! A jobbágyságot meg kell szüntetni! Közterviselés! Ez mind csak állam, meg nincs szabadság. Uraim, a pozsonyi ifjúság küldötte vagyok. Most jöttem hajóval. Tegnap Bécsben kitört a forradalom. A nép barikádokat emel és fegyverkezik. Íme a forradalomszere itt ülök az én szomszédban. Miért tétovázunk? Itt ülök a pillanatban? Nem! Cselekedni fogunk! Föltámadott tenger, a népek tengere, ilyez velegett földet, szilaj, hullámokat vett rémítő ereje. Látjátok ezt a táncot? Halljátok e zenét? Akik még nem tudtátok, és megtanulhatjátok, hogyan mulat a nép. Menjünk az egyetemistákhoz, kérjük, hogy csatlakozzanak hozzánk! Föl a szabadság nevében festnek el szent évfejét, és lelkesülésünk szentőjében rohantunk hódítani. Szóval eső, csak változ, ahogy a idő. Csak változ, simogad az ég. Csak változ, csak még. Mert nem volt elég. Langyalár nyomdája volt a legközelebb. Oda ment a számban és lelkesedésben lekerált növekvő sereg, hogy a sajtót lefoglalják és kinyomtassák Irini 12 pontját és Petőfi nemzeti dalát. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés! Kívánjuk a sajtó szabadságát és cenzúra eltörlését. Felelős minisztériumot Budapesten. Évenkénti országgyűlés Pesten. Törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben. Nemzeti őrsereget. Közös teherviselést, képviseletet egyenlőség alapján. Úrbéri viszonyok megszüntetése. Esküszék. Nemzeti bank. A katonaság esküdjék fel az alkotmányra. A magyar katonákat nem vigyék el külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. A politikai foglyok szabadon elbocsátását. Unió, vagyis Erdély és Magyarország egyesítése. Délután 3 órára gyűlést hirdettek a Nemzeti Múzeum elé, ahol ezek meg ezek gyűltek össze, Isten szent anya alatt, és ezek meg ezek emelték égre kezéket, egy szívvel szájjal mondták Petőfi után az esküszavait. Talpra magyar! Fia haza! Itt az idő, most vagy soha! Rabok legyünk vagy szabadok? Ez a kérdés, választatok! A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk.
A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Mit rákedtek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hogy sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, s áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Ezután Budára a helytartó tanácshoz vonult a tömeg, a nagy méltóságúra 5 perc tanácskozás után mindenbe beleegyeztek. A cenzúra eltöröltetett. Táncsics börtönajtaja megnyílt. Győzött a forradalom. Követelések elfogadva. Törvény által szentesítve. Ez volt március 15-e. Eredményei olyanok, amelyek a napot örökké nevezetessé teszik a magyar történelemben. Oda,
de is hallom a melóban, a melóban. Elmegyek a hajlásimban, mit nézzenek rólam. Voltak igazi katonák, de valódi hősök voltak. Damjanics, Lapka, Belm és a többi tábornok vezetésével bámulatos győzelmet vittek véghez. A földön is harag, az égen is harag, kifolyt piros vér és piros napsugarak. A lemenő napoly vadbíborban ragyog, előre katonák, előre magyarok! A tavaszi hadjárat sikerei arról győzték meg Ferenc Józsefet, hogy birodalmának ereje kevés a magyar szabadság haszneveléséhez. Első Miklós orosz cárhoz, Európa zsandárjához fordult segítségért. 1849. augusztus 13-án a magyar honvédek Világosnál letették a fegyvert. A szabadság, amiről Európa közepén egy költő és egy nemzet álmodott, a szabadság ügye elbukott. Hazádnak rendületlenül légy híve, ó magyar, bölcsődasz, majdan sírod is, mely ából s eltakar. A nagyvilágon e kívül nincsen számodra hely, áldjon vagy verjen sorskeze, itt élnek, halnod kell. Európa közepén írt valahol egy név, hol felszántva a határ, hol végtelen az ég. Nem kíván más, csak saját hazát, hol övé a dals a szó, hol haragosságból születik majd tudós és álmodó. Európa közepén nincs többé haza, kerékbe törnek vágyaink, gyilkosok vada. Gyűrűn fogta szegény magyar, hogy csak folyt a vér. Vértanúkról szól e dal, tán nincsen más remény. Csak a költő, ha visszatér, a költő, ha visszatér. Míg a földön ember él, a költő visszatér. Csak a költő, ha visszatér, a költő, ha visszatér. Míg a földön ember él, a költő visszatér. Hol ember él, hol ember fél, a költő visszatér. Hol magyar él, hol magyar fél, Petőfi visszatér. Hol ember él, hol ember fél, a költő visszatér. Hol magyar él, hol magyar fél, Petőfi visszatér.